Jó, hát hát van még mit venni. Értem, én nem férhetek mindenhova oda.
lóba cseresznyi. Ja, hülye gyerek, nem raktad fel az aksit, csak beraktad a helyére. Jó, várjál. Oké, pillanat. Jó, hogy még annyit se. Jó, csak akartam. Jó, mindjárt hozom az aksit. Aksi megvan. Na, muti magad. Na majd most. Nem lesz rossz. Felkerül az utolsó elem is. Elkészültünk. Hajnok. Jól tudom, kell oda még egy csavar, és akkor most okos vagy? Most, oké, most.